Ez egy TF2-s videó, hogy megmutassuk, hogy mi a kacsa lényeg és gyűjtése. Hát az a lényeg, hogy gyűjtesz kacsát és kapsz érte tárgyat. Hát amúgy most itt van a barátom Bence, köszönjél Bence. Csavi. Csavi. Hol van ez? Ott van! Hogyan? Így még kicsit Mario Kartozunk is. Most Bence jön. Tartom neked, várjál, tartom neked. Ups, ez jó. De kis vágás lenne. Fú, emeljük jó izéből. Hát Bence, hát ennek a játéknak az a lényeg. Jónak kell. Kösz. Hallomnak adtam. Sniper. Értelmes, hogy várjál. Én is az vagyok. Na igaz. De miért pont ezt a puskát rakja bele? Hát most legalább addig látják a tárgyamat. De nem igaz, ne ezt rakjátok már. Ez néha azért bosszant. Neked meg van a pisi puska, az jó? Kraftoltam. Ja. Anyádat. Csak azt lesz, nem pró vagyok. Anyádat. Nem vagy pro. Ó, kösz. Kacsa! És pont rájékezem, de az igen, double kacsa. Nem, triple kacsa. Akkor triple, nem mindegy. De nem, hanem felvettél kettő pirosat és egy... de... Nem merem elhagyni, mert most de közel. Hát most így ez most triple kacsa volt, vagy mi? Szerintem jó. Triple kacsa. Addig gyászoljunk. De neked ilyen, nem nehezi neked a kis izéket? Mit? A kis diszeket? Tudod, hogy amit ráteszel? Valamiért nem rakja most ki. Ugyan. De máskor ki szokta rakni? Máskor ki szokta. Hát most mindjárt megpróbálom, hogy újra rárakom. De anyád. Bence. Váltás. Hát ez szép spy. Oh. Fuck. Váltsál puskát, hát. Ups, ez kicsit félrement. Gyerkőcök. Milyen gyerkőcök? Ott van a demómen! Headshotot adja! Pong. Az igen! Nem vagyok jó izébe. Hát váltsát másik puskára is. Menjél vissza a bázisra. Az egyik lyuk oda vezet. Az nem oda, a másik. Azba ugrasz, amiben akarsz, hogy itt is van. Júj, félre megy a kamera. Nekem is néha is szokott, úgyhogy... Az igen. Óvatosan, mert megnavaljál, mert meghalsz, akkor vége. Mondom, hogy ez néha izé, hogy sebzőt 22 élet. Meghalok. 3 élet! Pró vagy, hogyha túléled! Pró vagyok. Az vagy hát. Na, hogy lelőjön valaki, mert ilyen... Beszarok, hogyha most tényleg le tudnak lőni. Ott piros pöty van. Akkor gyorsan húzzál befele. Várjál, fogd meg a kamerát, megnézem, hogy a... de megnézem a tárgyakat, hogy most mi van, hogy miért nem rakja ki. Most várjál, újra rárakjuk. Például hátizsák, most itt van a lovatlan feltámadós feje, Bence közelítsre. Itt van. Ott van. Ott van, igen, úgyhogy hát megvan az LTE csukja és a választ nem mutassad, de mindegy. Mindegy. De hát most nem tudom, hogy most, hát ez csak egy ilyen kicsi kaszt bemutató. Most a legjobban leszünk. Mivel? A Szenticcel! A Szenticcel? Ja, igen, a Szenticcel. Anyádat, jó puskát. Az a legviccesebb, mikor a Szenticcel, a medikkel mondod, hogy medik. Na ez az, hogy medik, miért így medik? Anyád, valaki megöl. Volt egy olyan videó, hogy de közelíts rá. De ne annyira. Volt egy olyan videó, láttam egy olyat, hogy valaki, hogy ölt medik, megállított egy vonatot, megbontott. Jó, ennyi. Igen. Viszlát. Viszlát, ennyi volt, úgyhogy Csavi van.